tolatást gyakorolnak a pécsi tanpályán. Teherautó és személyautó jogosítványt is sokan szeretnének most szerezni, a tanfolyamokra azonban egy ideig csak előjegyzést vesznek fel, ugyanis komoly várólista alakult ki a képzések előtt. Sajnos egyre hosszabb a lista, ennek több oka van. Egyik oka az, hogy kb. 7-8 évig szünetelt a szakoktató képzés, ami most kezd el jelentkezni. Egész idáig, tehát amikor leállították a szakoktató képzést, a régi szakoktatók, akik voltak, még dolgoztak tovább, nem jelentett űrt, nem volt hiány. Most arra jutottunk el odáig, hogy hatalmas hiányként jelentkeznek az oktatók. Hál' Istennek már elindult, 2 éve zajlik, évente jönnek az új szakoktatók, hál' Istennek, és én bízom benne, hogy nagyon hamar utol fogjuk érni magunkat. A koronavírus járvány volt a második oka a feltorlódásnak, hiszen amíg a tanulók online körülmények között haladtak az elméleti képzésben, a gyakorlati képzés és azok vizsgái álltak. Ez a plusz létszám is jelentkezik most, ami várhatóan a 2022-es év végére csökken a 2 évvel ezelőtti szintre. Drágulás várható ezen a területen is, melynek okát Rácz István egy tényezőre vezeti vissza. Mi üzemanyagot használunk, nem is keveset, tehát óvatatlanul az üzemanyag ár növekedése fog emelkedést jelenteni. Próbáljuk visszatartani, de én úgy gondolom, hogyha május 15-én elszabadul az üzemanyag ár, amit lehet hallani, hogy vége lesz a sapkának, vagy a bekorlátozott üzemanyag árnak, onnét kezdve muszáj lesz valamennyi minimálisat fölfelé mennünk. Jelenleg sem olcsó egy jogosítvány, az áremelés után még komolyabb befektetést igényel majd annak is, aki minden vizsgát elsőre teljesít. A B-kategóriás vezetői engedély 220-250 ezer forint körül lesz, ebben már egy picike kis áremelés is benne van az üzemanyag árat követve, de sajnos a jellemző az, hogy ez 30 órára van számolva, és a 30 óra általában nem elég a tanulóknak. Van szó arról is, hogy esetleg fölemelik a kötelező óraszámot, de abszolút nincs jelentősége, mert ha nem emelik föl, a legtöbb tanuló akkor is 40 óra körül megy el vizsgázni. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a Baranya megyei átlag elmarad az országostól, ami eléri az 50-55 órát. Utóvizsga és ehhez kötődő kötelező órákat nem számolva, a vezetői engedély teljes költsége eléri majd a 350-370 ezer forintot is.